Életünkben ez volt az első olyan lehetőség, hogy egy igazi esőerdőt láthattunk, és ez pont itt az Amazónia vidékén történt meg velünk, és hát nagyon-nagyon hálásak vagyunk a sorsnak, hogy lehetőségünk volt ezen az expedíción részt venni, mert egy elképesztő, különleges élményben volt részünk. Egy igazi esőerdőbe, igazi barlangokat nagyon-nagyon ritkán láthat az ember, és pont ez volt a célja annak, hogy részt is vettünk ezen az expedíción, hogy be tudjuk mutatni az otthoniaknak, hogy is néz ki egy valódi trópusi barlang. Nagyon különleges barlangokat láthattunk, a legizgalmasabbak voltak számomra a Paraiso és a Maoz Cave, ahol nem csak maga a barlang az, ami különleges volt, gyönyörű képződményeket láthattunk, hanem maga az élővilág, ami a trópusi barlangokban tényleg egyedülálló. Például láthattunk kajmánokat, rengeteg denevért, rengeteg pókot, kígyót, sok mindent, ami az európai barlangokban nem fordul elő, úgyhogy valóban egy feledhetetlen élmény volt számunkra. Az expedíció során mi végig háromdimenziós képeket készítettünk, és hát ez a mi specialitásunk, leginkább olyan felvételeket próbáltunk készíteni, hogy azoknak az embereknek, akiknek nincs lehetősége eljutni ilyen barlangokba, azoknak is meg tudjuk mutatni azt, hogy milyen valójában egy igazi trópusi barlang, és hogy is néz ki egy amazóniai esőerdő, és a nézőközönség egy ilyen előadás során saját maga is benne érezheti magát a barlangban, úgyhogy elég nagy sikerrel szoktunk ilyen előadásokat egy-egy ilyen expedíció után tartani.